Jó. Tök jó ötletet kaptam, hogy a héten mi az, amire... tehát kaptam valakit egy tippet, hogy kíváncsi lenne arra, hogy Cuenca-ba top 5 tapaszt bemutatni. Egy tapasz, amit a sör vagy pia mellé kapsz ezekbe a kafetériákba, bárokba, kocsmákba. Elég random lesz. Na, minden bárnak van vagy 15 féle tapasz, tehát marhára nem lehet tudni, hogy mit kap az ember, és... Ezeket így... És én 5 olyan helyre megyek, ahol már megfordultam, és úgy nagyjából sejtem, mi lesz, de tehát, hogy random, kicsit ilyen zsákba macska videó, de... Ja, tehát, hogy akkor nézzünk egy 5 tapasz bárt. Első körben a Titóba vagyunk. Erről a térről azt kell tudni, hogy ez a fiatalos tér. Itt vannak a fiatalok, itt van a fűszag. Meg... Ja, tehát ez itt estére tele van. Azért kezdtem el most, hogy itt van hely, meg világos. Megbekom. Végig asztalokkal tele van arra felé. Majdnem azt a tapaszt kaptam, amit nem szeretek. Van egy ilyen spanyol tepertő, remélem azt megúszom mára. De tortillát kaptam helyette, ami kurva jó, mert ez ilyen tojásos, krumplis, összesült cucc. Úgy össze van vágva. Kurva jó. Kaptam a pultos néni tortájából egy szeretet. Mutatom, vagy ilyen darabot. Nagyon édes. Teflán ugye a sarok, majd még leszünk a későbbiekben is. Megint burrito volt, ilyen kis savanyúságossal. Meg sör, húgyunk sört. Külön öröm, hogy most nem volt hal, múltkor olyan halas tálat kaptam itt. Túl jó volt. Kis kitérő a tapaszról, hogy nagyjából, hogy miről szól a tapasz. Tehát lényegében miért tapasz? Tapasz azt jelenti, hogy fedő. És azért tapasz, mert az arándok útvonalaknál Spanyolországon ugye az éttermek és a vendéglátó egységek hogy tudták jobb helyet kiérdemelni és elérni az zarándokolók között. Nyilván úgy, hogy ha van valami kis útravaló, van valami ajándék az italuk mellé, és ez a tapaszt, ami lehet egyébként olivabogyótól, ugye ami ma már kétszer látott tortilláig, mogyoró, valamikor húst is kapsz mellé, szalonna, nagyon sokféle van, vannak halas tapaszok,
Van ilyen kis lecsós pörköltes-szerű is, meg sült krumpli, de tényleg nagyon sokféle van. Mindegy. Lényeg az, hogy ezt a korsó tetejére egy kis tányérban rátették, tehát hogy így lefették. És a fedő az a tapas, spanyolul, és akkor ezért van az tapas. Bizony, ez az a bogár. Másodjára passzok rá, mert itt megint nem volt tapas. Tehát én ezért mondtam, hogy zsákba macska eléggé. Azért a negyedik sörömet iszom, úgyhogy 2 tapaszt tudtam az 5-ből bemutatni. De hát majd lesz valami. Szerintem jó lesz. Princesa. Nagyon közel van a Titóhoz. Ja, mutatom, mi van. Ez ilyen valami nagyon sózott, fényes magyaró. Hú, a fiam. Úristen, de jó. Jézusom, de jó. Na, mellé. Ekkora tányér ilyen snack. Olyan nachos-szerű snack, kurva finom. Mellé az ilyen tényleg ilyen agyon sózott szotyi. Tehát ahol ilyen full nagy sószemek vannak a szotyin. Kurva finom. Hola. Hola. Hi. Ott van a Montados, mi meg itt ülünk. Csak ne hal vagy tortilla legyen, kérlek. Gracias. Oké. Egy tortilla az bejött, az oké. Én rettegek, hogy szerintem a másik az valami ilyen bagetten lévő hal. Szinte biztos. De ez nekem kurva rossz hír, de... jó, aki meg imádja, annak meg mennyire szép már ez. Így rá. Ez a legnagyobb enemy, a legnagyobb ellenségem a tonhal, gyerekek. Egy tonhal guriga, valami paprikás kenyeret, ami hozzáért a tortillához, úgyhogy én beszoptam, de aki imádja és szereti, annak szerintem tök guszta, meg így kurva jól néz ki, meg így tök nice. Ja, annak hajrá, meg szeresse, imádja. Nekem nem, én kész. Likvid. Tehát, hogy összeér a tortillával, maga a hal. Tehát, mint a keresztapába, amikor a Koni tudja, hova kell harapni a keresztapa 3-ba a tortából, hogy ne legyen megnézve, hát nekem fogalmam nincs. Tehát, hogy így inkább hagyom is a picsába az egészet, mert
Ez életveszélyes nekem. Mai nyereményjátékunk következik, mint a mai, mint már lett volna már előtte. Nyereményjáték lényegem, hogy van otthon nekem egy nagyon kedves barátom, aki a pénzbedobós, kipörgetős gyerekjátékok legnagyobb kedvelője. Tehát úgy hívják, hogy Pál Bella, és én találtam neki itt egy ilyen óriás kipörgetőst. Tehát egyértelműen ő a nyertes. Ennél jobban ez nem történhet volna. Ez ilyen fémtasak, amiben nézzük meg, hogy mi rejlik. Egy fémdobozos kiskutyát, hát mindenki gratuláljon Pál Bellának. Orbitális kegyetlenséggel csapott le rám az utolsó hely is, ahol a tapaszt most kikérem. Lényeg a baloldali baguette paradicsom, és egy gombóc tonhal a tetején. Mellette viszont ez a tipikus spanyol rácsaptam az asztalra és közelebb csúszott a kettő egymáshoz, úgyhogy vigyázni kell. Hát ez a spanyol szalonna, ami ugye a bárokban van egy egész disznócomb levágva, és abból az meg van füstölve, ki van főzve, gyönyörűen minden, és abból szeletelnek. A másik bagetten ez van, és kurva jó, hogy nem ért össze. Úgyhogy azt most meg fogjuk enni, mint tapas. Egy sör mellé, ez már a 8. vagy 9. söröm ahhoz, hogy bemutassak 5 tapaszt, mert 3 helyen nem volt tapasz, csak sör. Meg hal, meg faszom. Ja, ahogy említettem, zsáma macska. Ez volt egy full átlagos szexukár. Ja. A személyzet ázsiai és a stb. És a szendvicsük tonhal gombócból áll. Ja. Ja, ez volt az.